ne csak a testet edzik, hanem a szellemet is gyakorlatilag, és úgy mondják, ez a shingitai, ugye kint van a tábla az ajtó fölött, ugye ez a test, a technikának és a testnek az edzése, ez a harcrészet hozzá tartozik, hogy mind a hárommal foglalkozunk. Ugye a másik tábla, hogyha aki még nem tudja olvasni, hogy a belső, ez a nintai shinen, ez pedig az soha ráad fel, mert ez egy kicsit ilyen motiváció jelleggel vannak kirakva. Jó? Szóval szeretek ezzel foglalkozni, ne csak keményen edzünk, persze el fogom még fáradni, hogy nem kell izgulni, de okosan is edzünk. Illetve, hogyha már edzesz és célokat tűztél ki, akkor azt hogyan érd el, illetve az út során néha elmegyek edzni, de elfáradunk, nehezebb időszakot érünk meg, nem is biztos, hogy csak itt edzés, hanem az életed egyetlen, hogy hátra ezek is hozzájárulnak a személyes fejlődésednek. Jó? Ugye az egyik oldal baloldal, a jobb oldal, az egyik oldalon mi alatt kevesebbet kell foglalkozni, mi alatt többet kell foglalkozni. Nem azt jelenti, hogy a bal oldalon egyáltalán ne törődjél, nem a végletekről van szó, de ez egy kicsit kevesebbet, és jobban a jobb oldalon a cél. Szóval törődj kevesebbet az eredményekkel. Ez azt jelenti, hogy ne folyton azt figyeld, hogy úristen, mikor érem már el azért a megvilágosodás le, az még biztos nagyon messze van, mikor ugrok már egy szintet, hogyha itt a sportról beszélünk, vagy mikor adok be x kilót, hogy mikor leszek már olyan erős. Törődj többet azzal, hogy tedd bele a munkát. Jó, edzél. Ez a lényeg. Ha nem edzel, akkor tök mindegy, hogy bármit csinálhatsz. Otthonról nézheted a videókat, ezek jó dolgok, én is szoktam csinálni, de el kell bele kell tenni a munkát. Törődj kevesebbet a problémákkal, törődj többet magával a folyamattal, vagy a fejlődéssel. Ugye itt edzéseken is találkozhatsz kihívásokkal, nehézségekkel, problémákkal, nem egy technika, nem érted ezt, hogy működik. A hétköznapi életedben is, de próbáld ne ezekre próbáld helyezni a hangsúlyt, hanem inkább arra a folyamatra, vagy a fejlődésre, hogy ezek mind azért vannak, hogy jobbá váljál, hogy tanuljál belőle valamit, hogy kihívás elé állíts magad. Tudom, hogy nehéz, meg nem egyszerű, de az, hogy most a problémáról beszélsz állandóan, az nem fog megoldódni. Nem? Tehát ez is tekints úgy, hogy ez is érted van, érted történik, a fejlődésedet szolgálja. Nem törődj kevesebbet az, hogy mit gondolnak rólad. Főleg a mai világban szerintem nagyon aktuális, itt is valaki, hogy sose kell csinálni harcrészetet, és tényleg valaki az elkezdi, hogy most mit fognak azt gondolni a környezetemben. Mert akkor eljövök az első edzés, hogy nem tud csinálni egy bukfent, csak úristen, most ki fognak engem nevetni. Nagyon sokan járt vannak így. Hogyha nem te a harcrészetet, lehet, hogy az életed bármilyen másik területén van, amit szívesen elkezdeni, de nem mered elkezdeni, mert mit fognak róla gondolni az emberek. Ezért inkább törődj többet azzal, hogy mit akarsz csinálni, és mire akarsz várni. Nem, tehát foglalkozzál magadban elsősorban, hogy te szeretnél csinálni, nem azzal, hogy a környezetben most hogy ítélnek. Az építőjelvű kritikát azt viszont el kell fogadni, tehát ez tiszta sor. Nem az a lényeg, hogy el kell tolni teljesen, de azért, mert a kis Pisti az utcára neked beszólt valamit, akkor annak az ő szavára még nem kell annyira adni, mint mondjuk egy szakértő mond neked valamit. Nyilván az, azért figyeld rá. Törődj kevesebbet a tökéletességgel, és törődj többet az, hogy csináld. Tehát annyira, hogy a tökéletességre vannak ilyen rápörögve emberek, hogy nem kezdik el a dolgokat. Mert majd akkor kezdik el járni edzés, amikor minden tökéletes alakult az életemben. Jó, van időm, energiám, pénzem, minden egyéb. Azért ilyen időszakokat is ritkán élnek az ember, mert ezeket is meg kell teremtened az, hogy neked legyen rá idő. Na, inkább csináld, kezd el úgy, hogy vagy van ilyen bénál, vagy teljes, a tök mindegy, senki nem ugye ki a világra, hogy azonnal ment a technika, hanem csináltad, jó? Gyakorlod mindent, hogy milyen szarul vagy. Akkor is csináld, mert csak így lehet fejlődni. Törődj kevesebbet a kudarcokkal, törődj többet a sikerrel. Jó, tehát megint ne arra fókuszálj, mi az, ami nem sikerült a mai edzésem, mert nem tudtad megcsinálni a szégyát, nem tudtad megcsinálni a technikát, hanem az, hogy legalább eljutottam a felé, legalább eljutottam eddig is eddig. Nem az a lényeg, hogy letagadjuk azt, ami a valóságot, de hogy átirányozva fókuszod arra, ami viszont sikerült, mert azt tud téged előrevinni. Jó, és törődj kevesebbet az időben, törődj többet magával a feladattal, ez is, hogy mikorra leszek már ez meg, ez mikorra kapom már meg azt, amit én akarok. Csináld a feladatot. Jó, tehát ma az a feladatot, hogy el kell jutni egyszerre. Szuper. Jó, ma ezt a gyakorlatot gyakoroljuk. Szuper. Ha nem kell azzal, hogy mikor lesz már ez meg, ez meg ez. Hát majd feljutsz odáig, ez mindig a feladatokon keresztül tudod csak előjönni. Jó? De gyorsan, nagy vonalba elmondtam, szóval még ezzel is kell. A lényeg, hogy csináld. Ez az ősi titok, amúgy a gyakorlásra, ezt is mondtam, csináld, élvezd a folyamatot, élvezd a fejlődést, ne foglalkozz annyira, ki mit gondol rólad, inkább magaddal, tedd bele a munkádban, amelyik úgyse fog sikerülni, csak élvezd a folyamatot, meg magát csináltad. Nem tudom ragozni, de néha azt hiszem, hogy az ember ezen egyszerű, de aztán mégsem, de hogyha így gondolod, gyorsan változtatja a gondolatot, és kezd el csinálni.
amit éppen szeretnél. De hogyha